A Jazzy Rendezvún bárki elmondhatja történetét, vagy meghallgathatja másokét. Jazzy Rendezvú Bálint Edinával minden vasárnap este 9-től a Jazzyn. Szép estét kívánok! Üdvözlöm Önöket, szeretettel köszöntöm vendégemet, dr. Németh József fogorvost. Szervusz! Szervusz! Üdvözlöm a hallgatókat! Örülök, hogy eljöttél, hiszen a fogorvosi téma valahogy nincs túl gyakran itt nálunk, pedig nagyon fontos a fogazat, és hát nem csak a praktikum szempontjából, hanem ma már ennek erőteljesen esztétikai vonatkozása is van. Hogy látod? Abszolút, tehát egyre paciensek körében egyre jobban érzékelhető az, hogy az esztétikai igény, ez túlsúlyba került mostanában. Természetesen azért nem eshetünk át a ló túloldalára, hogy a kirakat az szép, aztán utána, hogy mi van mögötte, az pedig hagy némi kívánnivaló maga után. Én úgy gondolom, hogy a technikai fejlődése a fogászatnak, a pácienseknek az edukációja és az igénye, az pontosan abba az irányba mutat, hogy igenis az esztétikai fogászattal egyre többet foglalkozunk, egyre jobb dolgokat tudunk csinálni, és hát hál' Istennek a pácienseknek az igény szintje is növekszik ez irányban. Tehát ugyanakkor természetesen például a fogápolás ugye nem hanyagolható el, meg a különböző fog problémák kezelése sem. Abszolút nem, tehát hogy az esztétikai fogászatnak az alapja ugye az már csak szerintem a pontazin, pontosan azért, mert az esztétikai fogászatot nem úgy kell elképzelni véleményem szerint, hogy rossz alapokra valami gyönyörűt ráteszünk, mert előbb-utóbb ott a hibák elő fognak jönni. Tehát egy rossz szájhigiéne, egy parodontopátia, szúvas fogak, rossz szájhigiéne, elsősorban azok, amik ugye a pácienseket nap mint nap érintik. Aztán a fogorvos néha, amikor találkozik a pácienssel, akkor bele tud nyúlni, de az otthoni szájápolás az elengedhetetlen ezekben a kérdésekben. Ha már az otthoni szájápolásnál tartunk, néhány évvel ezelőtt meglepődve hallottam azt, hogy nem helyesen mosunk fogat. Mert hogy ennek van egy technikája, amit nem biztos, hogy ismerünk. Igen, ez jó kérdés, ugyanis mindenki úgy nőtt fel, hogy a TV Macit nézte annak idején gyerekkorában, aki mosott fogat, tehát azt minden nap láttuk. Én is sokat néztem, de abban nem mondták el, hogy hogyan kell fogat mosni. Vannak technikák, és ezt el kell sajátítani, de induljunk el ott véleményem szerint, hogy azért a Magyarországon a szájhigiénének az alapjai, az még most ott tartunk, hogy először is mossunk fogat. Az sem baj, hogy egy kicsit rosszabb, tehát nem a klasszikusan jó fogmosási módszer, de mossunk fogat. Utána aztán ezt lehet finomítani, hogy milyen fogkefével használunk-e fogsejmet, milyen segédeszközöket használunk. Hogyha tudja valaki magáról, hogy ő bizonyos korképekben érintett, értem ez alatt például, hogy fogágybetegsége van, azoknak a pácienseknek külön céltudatosan szoktunk segíteni abban, hogy hogyan kell nekik fogat mosni. Nagyon fontos, hogy akinek fogpótlása van, híd, korona, implantátum, tehát mindennek megvan a tisztítási hogyanja és miértje, és ezt, hogyha nem mutatjuk meg a pácienseknek, akkor maguktól nem fogják kitalálni, nem is lehet. Ezeket a technikákat általában a dentálhigiénikusok szokták a pácienseknek megmutatni fogászati kezelés keretein belül. És kérdeznek? Mernek kérdezni a páciensek? Tehát nem érzik úgy, hogy esetleg ezt szégyelni kell, hogy nem tudják? Nem, szerintem, véleményem szerint, hogyha már valaki eljutott odáig, hogy fogorvoshoz megy, akkor nyilván valamilyen problémával jelentkezik, és ugye ez egy drága műfaj, mint az egészségügyben minden drága dolog. Na most azok a páciensek észrevehetően, akik sok pénzt áldoznak egy fogműre, azok jobban motiválhatók és instruálhatók, ezt így hívjuk, hogy motiváljuk, instruáljuk a pácienseket. Tehát megmutatjuk nekik, hogy mit, mivel és hogyan. Ez ugyanolyan, mint valakinek van egy jó autója. Igen, és az teljesen természetes, hogy elvisszük x ezer kilométer után, olajcsere, nem tudom milyen csere, és akkor az úgy benne van az emberi köztudatban. Ugyanúgy el kell menni fogorvoshoz is, fogkövet leszedetni, átnézetni. Ez úgy gondolom, hogy a egészségügyi edukációnak egyszerűen a alapja kell, hogy legyen, hogy az ember törődjön magával. Az jutott eszembe, hogy az ember sokszor hajlamos mentegetni magát azzal, hogy a fogazat az genetika kérdése. De vajon hogy van ez? Tehát mondjuk mennyiben számít az öröklés, a genetika, és mennyiben a fogápolás?
nem kizárható a genetikai háttér, tehát ez a szüleinktől örököltük a génjeinket, tehát ez nem lehet azt mondani, hogy nem. Vannak, csak hogy mindenki értse, vannak úgynevezett káries aktív páciensek. Ezek a páciensek sokkal hajlamosabbak arra például, hogy szuvasodjon a foguk. Szegények bármit csinálnak, suvickolhatják reggeltől estig. Egyszerűen nekik ilyen a fogazati állományok. Vannak úgynevezett parodontopátiás, tehát fogágybetegséggel küzdő pácienseink. Ott is azért, hogyha a családi anamnézist megnézzük, akkor azért felelhető az, hogy a korábbi generációkban is előfordult. Nem feltétlenül, de előfordulhatott az, hogy már ez a probléma megjelent. Hozzáteszem, hogy azért most már az orvostudomány és a fogorvostudomány is ott tart, hogy ezeket tudjuk. És itt nem állhatunk meg. Tehát, hogyha a páciens eljön hozzánk, akkor ezt mi úgy kezeljük, hogy ez egy adott probléma, amit meg kell oldani. Innentől kezdve csak két emberen múlik, az egyik a páciens, a másik a fogorvos, hogy egyrészt tudunk-e kezdeni azzal a kéréssel, amivel hozzánk fordulnak a páciensek valamit, tehát az igény és a lehetőség az találkozik-e valahol. Ez nagyon fontos szerintem, mert az előbb beszéltünk az esztétikáról, tehát néha jönnek páciensek olyan esztétikai igényekkel, ami én értem, hogy a filmekben azt látták, hogy nagyon híres színésznők és színészek olyan gyönyörű fogazattal rendelkeznek. Nem mindig megvalósítható az az álom, amit ők szeretnének megkapni. Arról nem is beszélve, hogy ugye nagyon triviálisan úgy kell mondani, hogy azért hozott anyagból dolgozunk, tehát vannak korlátaink minden tekintetben. Uh-huh. Nem tudom, hogy igaz-e az az állítás, hogy az embernek bizonyos időszakaiban romlandóbbak a fogai, vagy pedig ez úgy marhaság, ahogy van? Nem marhaság. Sajnos elég régen végeztem az egyetemen. Nekünk még úgy tanították annó, hogy nem akarok butaságot mondani, de mondjuk a 30-as évei plusz-minusz természetesen a pácienseknek először ugye a fogszúvasodással kell törődniük, akkor szépen kilukadnak a fogak, elsősorban azok a megoldandó problémák. Ahogy telnek az évek, ahogy idősödünk, ugye más jellegű problémák merülnek fel. Értem ez alatt, hogy a kialakult problémákat már jószerivel orvosoltuk, be vannak tömve a fogak, adott esetben így vagy úgy, koronázva van, stb. És utána jön a következő lépés, amikor a fogágybetegségek kerülhetnek túlsúlyban. Tehát azt azért látni kell, hogyha több 10 éves távlatból nézünk egy pacienst, akkor igen, az úgy nagyjából csoportosítható, hogy bizonyos korosztályoknak mik a jellemző panaszai, amikkel a fogorvoshoz fordulnak. Tehát ebből a tekintetből igen, tudunk korcsoportokat felállítani. A fogágybetegségek oka a fogény visszahúzódása? Az már csak egy következmény. Tehát a fogágybetegség ugye itt nagyon-nagyon leegyszerűsítve a szájüregben rengetegféle baktérium fajtörzs él. Na most ezt, hogyha nagyon lebutítva szeretném elmagyarázni a pácienseknek, akkor, hogy azt szoktam mondani, hogy ezt úgy kell elképzelni, hogy itt mindenki jól el van a szájüregben, és akkor ott éldegél mindenki, ami nem baj, mert ezek a baktériumok azért fontosak, főleg a tápcsatornában ugye nagyon nagy hasznokat veszük. Viszont, hogyha bizonyos esetekben, hogyha mondjuk a rossz baktériumok, most nevezzük így őket, olyan táptalajra tévednek, vagy olyan táptalaj alakul ki egy szájüregben, ahol ők jól tudnak szaporodni, és túlsúlyba kerülnek, akkor bizony valami problémát fognak okozni. Tehát azt látni kell, hogy mondjuk egy fogágybetegség, ugye az legtöbbször egy bakteriális háttere van. Felmerülhet itt rögtön a kérdés, és ezt számtalanszor megkapom páciensektől, hogy oké, de hát a baktérium, akkor antibiotikum. Igen, ez egy látszólag nagyon jó ötlet, egyet ne felejtsünk el, hogy onnantól kezdve én a problémát nem oldottam meg, hanem egyszerűen csak elfedem. Ki lehet írteni a baktériumokat az emberi szervezetből, hurrá, kamuflázs, tehát itt valamit azért történik a szájban is, mindenki örül, aztán egy idő után ez visszatérnek a problémák, magyarul az okot kell megszüntetni. Itt elsősorban ugye a szájhigiénének a javítása, fogkőlevétel. Nagyon fontos a páciensek egy kicsit ilyen látványfogászatot is szeretnének, amikor elmondjuk nekik, hogy rendben van, hogy fogköve van, és azt le fogjuk szedni, de bizony, ez a fogkő, ez íny alá szépen növekszik. Na most, hogyha csak látvány fogkőlevétel van, akkor a íny alatt azt nem szedjük le, ami azért lássuk be néha kellemetlen, ilyen esetben
adott esetben én meg szoktam szúrni a pácienseket, már értem ez alatt, hogy injekciót adok, vagy több lépésben szedjük le a fogkövet, mert másképp nem működik. Magyarul például gyakori kérdés, hogy dehogy én otthon öblögetek, pálinkán kívül még szájvízzel is. Nagyon jó dolog, szuper, ha meg is mossa a fogat, akkor még hálásak is vagyunk, de ne felejtsük el, hogy tulajdonképpen annyi történik, hogyha valaki nem szedeti le a fogkövét, akkor azt szépen a fogkövet simogatjuk valami alkoholos szájvízzel. Meg kell oldani a problémát, és utána már ezek a segédeszközök, hosszan tudnám sorolni ezeket, azok már jók, de önmagukban kevés. Tehát nem mindenhatóak, finoman szólva sem. Hát meg először rendezni kell a problémát. Pontosan, tehát addig, amíg nem szüntetem meg az okot, addig a segédeszközök sem fognak semmit használni, hanem egyszerűen csak ott öblögetem. Nagyon jó, de nem történik semmi. Lehet, hogy finom. Az nem rossz, igen. Az merült fel bennem, hogy egy időben nagyon sokat lehetett olvasni az amalgám tömés káros hatásairól. Hogy érzed, hogy például így kampányszerűen érdemes-e lecserélni az amalgám tömést? Kampányszerűen ne cseréljünk le semmit, tehát ugye azért hogyha visszagondolok arra, hogy én mikor használtam utoljára amalgámtömést, akkor nagyon-nagyon régen, egyetemen talán, és még egyetem elvégzése után egy faluban helyettesítettem, körzeti fogászatban, ott használtam, sőt, csak azt használtuk, de ez régen volt. Elsősorban ugye, ahogy beszéltünk arról, hogy az esztétikai igények megkövetelik azt, hogy most már azért amalgámtöméssel nem nagyon dolgozunk. A másik, amit meg kell jegyeznem, hogy ez a nehézfém kioldódása a tömésből, ez ugye mindig is foglalkoztatta a pácienseket. Annyit el kell mondjak erről a kérdésről, hogy legjobban akkor oldódnak ki a különböző anyagok, amíg elkészítjük a tömést, vagy elkészítettük a tömést, tehát még meg nem köt. Ugye emlékezzünk vissza, hogy egy ilyen amalgámtömés elkészítése után a fogorvos azt mondta, akkor most 2 órán keresztül nem lehet semmit tenni, mert ez úgy került be a fogban kialakított üregben az amalgám, hogy azt szépen úgy beletuszkoltuk, és akkor kialakítottunk valami rágófelszíntnek, és akkor az szépen majd ott megköt. Ebben az időszakban, vagy ebben a fázisában igen, oldódott ki különböző fémek. De amikor már találkozunk egy 20 éves amalgámtöméssel, ott már azért ez nem számottevő. Tehát nem kell attól megijedni, hogy most én nehéz fémmérgezésben fogok meghalni, mert 20 éve amalgámtömés van. Nem használt a szervezetnek, hogyha tele van a szánk amalgámtöméssel, de egy érdekes adat, hogy megvizsgálták, hogy mondjuk Kelet-Európában lévő embereknek a nehézfém, tehát a szervezetben található nehézfém terhelése, és mondjuk a skandináv országokban található embereknek a nehézfém terhelését összevetve, hogy mi az eredmény. És nagyon érdekes módon ugye a skandinávok rengeteg halat esznek. Mondjuk tonhalat, csúcsragadozókat, tehát, és viszont nincs amalgámtömésük. Ennek ellenére összemérhető a nehézfém terhelés a szervezetben, náluk is, mint azokban az országokban, ahol kevesebb halat esznek, viszont több az amalgámtömés. Tehát azt is látni kell, hogy itt most belemehetünk a környezetszennyezésben, belemehetünk abban, hogy melyik hal eszi meg a kisebbet, a nagyobb, a kicsit, a kicsi a nagyobbat. Szuper, értem. Azt kell látni, hogy igen, indokolt esetben mindenféleképpen cseréltessük le, már csak azért is, mert az amalgámnak van egy olyan tulajdonsága, hogy az kémiailag nem kötődik a foghoz. Hát úgy kell kialakítani az üreget, hogy az ne essen ki. Nagyjából ennyit tud. Kitöltünk egy üreget veled, és még ráadásul nem is szép. Ha egy picit megsérül a széle, ott, ahol a tömőanyag és a foganyag találkozik, ami fel sem tűnik, mert éppen ráharaptunk valamire, és egy gombostűfelnyi kis, vagy hegynyi kis darab letörik a tömésből, ez nem jelentős, tehát a páciensek észre sem veszik. Ugyanakkor a baktériumoknak ott egy sztráda nyílik meg. Magyarul az ilyen szekunder kárieszek, tehát hogy már a tömés alatt kialakuló fogszúvasadások, azért ezek jelentősek. Lehet röntgenezni ezeket, tehát az egy nagyon jó diagnosztikai módszer, hogy röntgeneket csinálunk, fizikális vizsgálatát megnézzük. Igen, ha engem kérdeznek,
olyan régen csináltunk már amalgámtöméseket, hogy véleményem szerint, amelyik sérült és nagy felületen van, az mindenféleképpen cserére érett. És az újabb tömőanyagok azok miben különböznek az amalgámtól? Tehát ott is előfordul-e például ez, amit most mondtál, hogy ha egy pici darab letörik belőle, akkor azonnal sérül és bejuthat a baktérium? Nincsen csodaszer azért a kezünkben, azért ezt lássuk be. Egyenlően nincs. Első kérdés, esztétika. Tehát egészen más anyag. Az egyik egy fémazér, másik egy kompozit, egy műanyag alapú tömőanyag. A felhasználása, tehát a tömés elkészítésének a módja is egészen másképp történik. Más üregalakítási technikákat követel meg. Kezelnünk kell a fogakat, például egy esztétikus tömésnél, mert ugye azt savazzuk, tehát felmarjuk a felületét, bondozzuk, tehát valahogy kapcsolódjon kémiailag a fogszövet és a tömőanyag. Sokkal jobb, tehát nincs kérdés ez ügyben, hogy mondjuk a úgynevezett széli záródás az melyiknél jobb. De még egyszer mondom, ugye megint csak azt tudom mondani, hogy hozott anyagból dolgozunk, amikor már egy fog nagyon destruálódott, tehát már jobbról, balról már csak foltozgatni tudjuk, akkor el kell dönteni azt, hogy mi a legjobb megoldás, hogy most asszaljuk azt a fogat továbbra is, vagy pedig azt mondjuk, hogy veszünk egy nagy levegőt, és valami másik megoldást találunk ki, jelesül, megkoronázzuk, inlét teszünk bele, tehát betéteket teszünk bele. Még egyszer, ami nagyon lényeges, és szerintem meg kell említeni, hogy az esztétikus tömőanyagok is tudnak törni. Tehát, hogyha az lepattan, akkor ott is be tudnak menni a baktériumok. Tehát ez nem csak a amalgámra jellemző, hogy sérülhet, hanem ez mindenre sérülhet. Azért, ha belegondolunk, hogy micsoda erőket fejtünk ki a fogainkkal, akkor azt kell mondani, és szerintem az a csoda, hogy vannak, meg hogy nem töredeznek szét. Fogszabályozásról beszélgetünk pillanatok múlva dr. Németh József fogorvossal. Azért ez egy olyan téma, ami az embert az élete bizonyos szakaszában érintheti. Mégis nekem az a tapasztalatom, hogy többnyire valahogy a gyerekkorban kezdődik. Hogy látod? Igen, tehát hogyha felmerül az a kérdés, hogy fogszabályozás, akkor szerintem a legtöbb embernek az jut eszébe, hogy az gyerekkorhoz köthető, és akkor utána az, ha elmúlt, kinőttünk a gyerekkorból, akkor annak vége. De jó hír az, hogy nem. Tehát ha belegondolunk abba, hogy fogat mozgatni egy ember szájában, azt addig lehet, amíg van foga. Nyilván megvannak azok a kritériumok, amik mentén tudunk fogszabályozni, de mindenféleképpen szeretném leszögezni, hogy felnőttkori fogszabályzás is van, egyre gyakoribb ez is. És egyre esztétikusabb? Abszolút egyre esztétikusabb. Azért azt meg kell jegyeznünk, hogy vannak bizonyos korcsoporthoz, tehát korosztályhoz köthető megoldások. Hát ez egy akkora téma, hogy most kezdeném az elejéről, tehát hogy mikor legyen fogszabályozás. Ezt így én nem tudom megmondani, abból a tekintetből, hogy nyilván gyerekkorban már azért bizonyos eltéréseket észre kell venni. Ez nem gondolom, hogy elsősorban a szülők feladata, mert ők honnan tudnák. Tehát, hogy nincsenek erre kiképezve, akkor így is szeretik, úgy is szeretik, és a legszebb gyerek az övéké. Tehát eddig minden rendben van. Én azt szoktam kérni a páciensenktől, hogy ha van otthon kisgyerek, hogy hozzá kell nyugodtan a rendelőbe. Azért lássuk be, Magyarországon most már olyan gyönyörű rendelők vannak, de bárhol a világon magánrendelők, ahol nem is érzik azt, hogy tulajdonképpen főleg a váróban, hogy ott az egy rendelő. A rendelő az belül, tehát maga a kezelőhelyiség az olyan, amilyen, tehát ezzel nem mindenen nem lehet változtatni. Mindenen nem lehet változtatni, de hát az modern gépek, szép színek, festmények, nem tudom micsoda, színesedik minden, tehát az ugye a gyerek figyelmét is le tudja kötni. Tehát, ahogy mondtam, én azt szoktam kérni a páciensektől, hogy hozzá kell a gyereket, már csak azért is, hogy szokja a légkört. Lássa azt, engem nem zavar, hogyha ott áll a sarokban, vagy leültetjük egy székre a kicsit, hogy anyukát vagy apukát kezeljük, hogy tulajdonképpen mi történik ott. Mert akkor már régen rossz, amikor mondjuk valami probléma van a kisgyerekkel, és akkor ugye fáj neki, eltört, elesett, valami baj van, és akkor van az első találkozás. Eleve nem lehet jó az első találkozás ilyen esetben, mert ugye egy fájdalommal, vagy valami problémával érkeznek, az egy lelki trauma szerintem a gyereknek. Tehát én jobbnak tartom azt, hogyha egy kicsit úgy elő van készítve ez a találkozás. Sokszor csináljuk azt, hogy beültetjük a székbe, tükörrel megnézzük, és akkor egy kicsit úgy oldjuk a hangulatát, hogy ne legyen ismeretlen a fogászat a gyerekeknek.
No, de nem ez volt a kérdés. Én azt javaslom, hogy azért, mert a gyerekeknek tejfogai vannak, és azt úgy is el fogja veszíteni, ez egy nagyon sok szülőnek a szájából hallom sajnos azt, hogy hát az minek azzal nagyon foglalkozni, cukros tejet adok neki, meg cukros teát, mert hát az úgyis kihullik, na majd, amikor a maradó fogazata van. Az első probléma számomra az, hogy ugye azt se tudják, hogy mikor jön ki a maradó foga. Tehát szépen nő a gyerek, egyre több foga van, de hogy közte van már maradó fog, azt nem tudják a szülők. A másik, hogy bizonyos eltéréseket már egészen kicsi korban lehet látni. Vagy hogyha bejön egy fiatal gyerek, vagy bejön egy szülő, nagyon nagyképűnek hangzik, amit mondok, de néha már a testtartásból lehet arra következtetni, hogy tulajdonképpen mi várható, mit láthatunk majd az ő szájában. Vannak jellegzetes eltérések, aminek van egy testalkati megjelenése. Tényleg? Abszolút. És akkor hogyan nyilvánul ez? Biztos láttatok már, vagy láttál már olyat, hogy valakinek az alsó állcsontja teljesen hátul van, tehát egy kicsit egy ilyen mély redő van az alsó ajka alatt, az orra és az orcán lévő redő az ilyen nagyon kifejezett, össze van esve az arca. Ezeket nagyjából rögtön lehet tudni, hogy ha kinyitja, vagy megnézzük a fogait, akkor hogy mivel fogunk szembesülni. Tehát először is hozzák el a gyerekeket, vagy vigyék el a gyerekeket. A fogorvosok, még ha nem is fogszabályzós szakorvos, akkor is látja, hogy mit kell megnézni, tudja, hogy milyen fogállásokat, álcsontállásokat egymáshoz viszonyítva mire kell odafigyelni, és legfeljebb azt mondja, hogy akkor tessenek szíves lenni elmenni ide vagy oda, vagy keressenek maguknak egy fogszabályzó szakorvost. Abból nincsen baj. Hányszor találkozunk olyan páciensekkel, van egy bizonyos eltérés, a alsó és a felső álcsontnak az egymáshoz viszonyított pozíciója nem megfelelő. Ezt nagyon jól lehet kezelni, kivehető készülékkel is adott esetben. A pubertáskor előtti életszakaszban, években. Ez kisfiúknál, kislányoknál a Gauss-görbe szerint más és más időpontra esik, de kezelhető, jól kezelhető. És sokszor találkozunk úgy, hogy már túl vagyunk ezen a pubertáskor előtti növekedési perióduson, ami egyszer van az ember életében, tehát ez sajnos nem fog visszatérni, és ezen túl vagyunk, és akkor látjuk először a kis pácienseket, és akkor úgy felmerül a kérdés, oké, de hogy eddig miért nem vagy miért nem mondta neki senki. És hát ugye, mert nem szeret a gyerek fogorvoshoz járni, fél, mondták már, vagy megjegyezték, de hát ugye ez úgy elmaradt, mert tulajdonképpen semmi panaszt nem okoz, és onnantól kezdve ugye egy kicsit egy lehetősége elúszott. Meg lehet oldani, nagyon sok mindent meg lehet oldani, de a legadekváltabbat, legegyszerűbb megoldás adott esetben kiesik a kezünkből. Tovább megyek, fogszabályozás, rengetegszer van az, hogy ugye akkor is szabályozunk fogat, amikor nem csak egy esztétikai dolog van, tehát az, hogy valakinek nem tetszik a fogainak az állása. Éppen most kezelünk úgy egy hölgyet, akinek indokolt az, hogy megkoronázzuk a fogait, viszont elég keszekuszák a fogai. Na most ő azt mondta, hogy ő nem szeretne fogszabályzást, hanem csak egy esztétikai megoldást szeretne. Oké. Csak el kellett neki magyarázni, és hál' Istennek ő fogékony volt, és meg is értette, hogy az, hogyha lecsiszolunk egy fogat, attól a fogaknak az állása ugyanaz marad, tehát nagy csodát nem fogunk tudni elérni. Nála egy ilyen kombinált kezelést kezdünk el, hogy először fogszabályozzuk, utána, amikor már a fogait elrendezgettük, akkor utána jön majd a fogpótlás az ő számára. Én úgy gondolom, hogy ha valaki már eljut odáig, hogy ilyenre adja a fejét, és egy időt, pénzt és energiát erre áldozzon, akkor igen, én a felnőtteknél főleg azt veszem észre, hogy nyitottak olyan kérdésekre, amit belátja, hogy igen, ezt szükségszerű megcsinálnunk. Vannak idős pácienseink, akiket fogszabályzunk, tehát... Mit értesz idős alatt? Hát itt most már 70 pluszos pácienseknél is van, amikor fogszabályzással. Ugye itt elsősorban ugye beszéltünk már arról, hogy fogágybetegség. Sorvadacsont, már sokkal nagyobb terhelésnek vannak kitéve a fogak. Sineznünk kell adott esetben fogakat, hogy ne mozogjanak, stabilizálják egymást. De
hangsúlyozom, hogy amíg az embernek foga van a szájában, és egészséges környezetben tudjuk ezeket a fogakat, addig azok mozgathatóak. Tehát ne higgyük azt, hogy 25 évkor után, vagy bármikor is már ez az idő elszállt, és már... Hogy akkor már nem lehet. Hogy akkor már nem lehet, vagy nem lehet. Érdemes. Lehet. Ha. Jó, hát akkor még 70 évesen is. Okay. De ez nem azt jelenti, hogy ráérünk. Nem. Hát a gyökérkezelés az szerintem speciálisan egy olyan technika, amire majd mindannyian rászorulunk az életünk során, nem? Tehát, hogy én nem tudom, van-e olyan ember, aki valaha ne esett volna át gyökérkezelésen? Ritka, ugye? Ritka. Abszolút egyetértek veled. Most, ha már lehetőséget kaptam így, hogy emberekhez szóljak, akkor egy pár dolgot érdemesnek tartanék a gyökérkezeléssel kapcsolatban, hogy vannak tévhitek, vagy ilyen urbánus legendák, amit a páciensek itt egymástól hallanak, és akkor az a biztos. Mi a gyökérkezelés? Tényleg csak pár szóban. Ugye a fogbélnek nevezett lágyszövet, ami bent van a fogon belül, az mondjuk gyulladt, vagy nagyon egyszerű eset, begyulladt, fáj az embernek, a páciensnek a foga, és azt gyökérkezeljük. Oké. Ezt a lágyszövetet, ezt mi kiszedjük. Innentől kezdve egy olyan eljárás kezdődik, amit úgy hívunk, hogy kemomechanikai megmunkálás. Ez egyszerűen annyit jelent, hogy van valamilyen eszköz a kezünkben, ezek úgy nevezzük, hogy gyökérkezelő tűk, ez lehet gépi, kézi, teljesen mindegy. Ezekkel mi szépen a gyökércsatornákat ugye megkeressük és föltágítjuk, magyarul előkészítjük a későbbi gyökértömésnek a befogadására. A kémiai megmunkálása pedig azt jelenti, hogy valamilyen kémiai anyagot juttatunk be átöblítő folyadéként, vagy tartósabb időre ideiglenesen lezárjuk a gyökereket, azért, hogy az ott lévő fertőző ágenseket elpusztítsuk. Oké. Amit nem tudnak a páciensek, hogy azért a gyökérkezelés az nem mindig sikerül. Miért nem sikerül? Gondoljunk csak bele, hogy van egy olyan csatorna, ami soha nem kerek átmetszetű, de nem kör átmetszetű. A mi eszközeink az mindig kör átmetszetűek, és kónuszosak. Tehát a hegye az hegyben végződik, és a másik vége az pedig vastagabb. Nagyon egyszerű, mert ezt forgó mozgást csak így tudunk, egy ilyen körátmetszetű eszközzel tudunk végrehajtani. Viszont a gyökércsatorna sosem körátmetszetű. Az lehet piskóta alakú, oldalcsatornái lehetnek, mindenféle variációt, amit el tudunk képzelni, úgy néz ki egy gyökércsatorna. Magyarul, amikor mi egy eszközzel dolgozunk egy gyökércsatornában, akkor nem tudjuk megmunkálni azokat a felületeket, amit nem érünk el vele. Oké? Ez egy nagyon-nagyon fontos pont, ezért teszünk bele különböző kémiai anyagokat, hogy azokat a területeket is elérjük, amiket mechanikailag nem tudunk megmunkálni. Rendben van. Miért van az, hogy azt mondjuk, hogy optikailag tökéletes gyökértömés mellett mégis kialakul valamilyen olyan elváltozás a gyökércsúcs körül, hogy mondjuk adott esetben egy fogat el kell távolítani. Pontosan ezért, mert az optikailag tökéletes gyökértömések is ugye nem látunk bele a gyökerekbe. Vannak már képalkotó technikák, hogy egyre fejlődünk, de az összes oldalcsatornát, azokat a kis tubulusokat, amik ott a gyökér rendszeren belül vannak, nem látjuk. Hozzá kell tennem, hogy minél rosszabb állapotban van egy fog, annál nagyobb az esélye arra, hogy később valami probléma lesz vele. Tehát, hogyha egy élő fogat, egy steril fogat kell gyökérkezelnünk, mondok egy példát, le kell csiszolnunk egy fogat, és túl sokat kell elvennünk a fogállományból, és már közel vagyunk a pulpához, tehát a fogbélhez, dönthet a fogorvos úgy, hogy inkább még steril állapotban gyökérkezeli azonnal menet közben a fogat, mert sokkal nagyobb a túlélési esélye, mint mondjuk megkoronázunk, és későbbiekben elhal a fog, begyullad, vagy bármi történik vele, át kell fúrni a koronát, macera, tehát ott már ezért... Rosszul is hangzik? Nem hangzik jól, meg csinálni sem annyira nagy öröm. Tehát lényeg, hogy az kell a pácienseknek
elfogadniuk, vagy megérteniük, hogy ez nem egy PVC cső, amit én jól lesikálok, és akkor az ott minden rendben van. Itt sajnos ez nem így működik. Van aztán olyan anatómia akadálya, hogy nem tudjuk megcsinálni a gyökérkezelést, nem érünk el a gyökércsúcsig, olyan elágazódás van a gyökércsatornában, hogy egyszerűen ezekkel az eszközökkel nem tudjuk megmunkálni. Ezt ekkor tájékoztatni kell a pácienst, hogy tessék nézni, ez van, hát aztán majd nyilván minden eset más, és akkor majd az fogorvos kolléga eldönti, hogy éppen ebben az esetben mit csinál. Hát ez nem egy könnyű szakma. De senki nem mondta, hogy ez az. Na jó, csak most, hogy hallgatlak téged, szóval, hogy gyakorlatilag olyan esetekkel is bőven találkoztok, amivel nem nagyon van mit tenni, ha jól értem. Abszolút van ilyen eset, és ugye szerintem ez egy rossz emberi tulajdonság, hogy tényleg nem szeretnék periodikálni. Vannak azért olyan páciensek, akik úgy állnak bizonyos kérdések, hogy azért, mert ők mondjuk egy magánrendelőben fizetnek, akkor annak jónak kell lenni. Tehát nincs olyan, hogy ez nem működik. Sajnos van. Tehát mi megteszünk mindent annak érdekében, hogy működjenek bizonyos kezelések, de aztán onnantól kezdve, hogy mi fog történni, hát bizony arra már nincsen ráhatásunk. A másik, amit meg kell említenem gyökérkezelésekkel kapcsolatosan, hogy nagyon sokszor jönnek a páciensek góckutatás, ez egy ilyen bűvös szó, amit ugye erre sok mindent rá lehet húzni, hogy góckutatás. Miért a fogorvoshoz küldik? Azért ez úgy felmerül az emberben. Nagyon egyszerű a történet, ugyanis nagyon könnyen tudunk jó képalkotókkal felvételeket készíteni. Gócokat kutatni. És itt azért kiemelném azt, hogy még hogyha óckodik is a páciens, hogy mennyit kell fizetni mondjuk egy CT felvételért, jelen pillanatban az a legjobb. Tehát azzal különböző síkokban látjuk egy gyökértömésnek, hogy a gyökér csúcs körül van-e valami kialakulás, tehát valami olyan elváltozás, amit utána nekünk kezelnünk kell. Tehát egyrészről nagyon könnyen láthatjuk, másrészről azért azt már tudjuk, hogy ezek a úgynevezett gócos fogaktól más problémánk is lehet, ízületi panasz, ezt el szoktuk mondani, foltos hajhullás, bőrtünetek, szívbelhártya gyulladás, stb. Magyarul azért ezeket a fogakat, hogyha van valamilyen elváltozás a gyökércsúcs körül, vagy mellett, vagy bárhol is, ezeket nem illik azért úgy hagyni, tehát valamilyen megoldást erre találni kell. Nyilván benne van a pakliban az is, hogy el kell távolítanunk fogat, ami aztán a páciensnek egy az óriási véres lepedő, tehát az nem lehet, mert eddig nekem nem volt panaszom a foggal, eljöttem, na tessék, itt a baj. Beszéljünk a húzásról. Jó, a következő blogban. Hát a foghúzás az egy erős, traumatikus élmény. De majd te elmondod, hogy fogorvosi oldalról hogy néz ki a dolog. Dr. Németh József fogorvos a vendégem. Hát az előbb felvetettük, hogy legyen szó a foghúzásról is, ami egy, hát finoman szólva is kellemetlen téma, és az embert nem csak testileg viseli meg, hanem lelkileg is. Szóval egy fogat elveszíteni, az, hát nem is tudom, az olyan, mintha az embernek egy olyan részét távolítanák el, amivel együtt él évtizedek óta. Mindenféle veszteség azért egy pici trauma az ember életében. De van, amit nem kéne úgy kezelni. Valamit nem kéne úgy kezelni. Így van, tehát, hogy biztos látták a páciensek, hogy amikor foghúzás történik azért egy kezelés közben, vagy maga az a kezelés, először is mindenféle papírokat aláíratunk, hogy beleegyező nyilatkozat, meg hogy mi történhet, és a többi, és a többi. Ennek nagyon egyszerű oka van, jogilag, legjobb tudomásom szerint, bár nem vagyok jogász, jogilag ez csonkításnak számít. Tehát amit mi onnan kiveszünk, azt már nem tudjuk visszatenni, hogy elnézést, akkor visszatesszük, és akkor odavarjuk, és akkor majd várunk, aztán most addig ne tessék használni. Nem így működik. Számtalan oka lehet annak, hogy miért kell egy fogat eltávolítani. Itt értem ez alatt, hogy mondjuk egy balesetes állapotból eltörik egy fog, nem tudjuk megmenteni. El kell távolítanunk. Nagyon gyakori kérdés, hogy a bölcsességfogaknak az eltávolítása az indokolt, nem indokolt. Nem tudnám ilyen egyszerűen, hogy fekete vagy fehér a bölcsességfog eltávolítani, tehát hogy így azt mondani, hogy mindent el kell távolítani, vagy nem. Nyilván látni kellene. Vannak esetek, amikor egyszerűen a bölcsességfognak nincs helye, nincs kellő hely, hogy ki tudjon jönni, vagy éppen elakad, tehát, hogy valami olyan állásban van a bölcsességfog, hogy vagy az előtte lévő fognak támaszkodik neki, vagy a felette lévő csont nem engedi, hogy kinőjön. Ebben az esetben ugye mérlegelés kérdése, hogy azt eltávolítjuk, indokolt eltávolítani, milyen veszélyekkel jár. Egy pár szót, és tényleg csak érintőlegesen, hogy
ha már kiejtettem azt a szót, aztán a veszély. Nagyon fontos az, hogy nagyon korrekt módon feltérképezzük, vagy megnézzük azt, hogy egy bölcsességfognál ugye nagyon hátul helyezkedik el, és az alsó állcsontban van egy kanális, tehát egy csatorna, ezt úgy hívjuk, hogy nagyon egyszerű, egy idegcsatorna, és ebben a pozícióban a bölcsességfognak a gyökere az elég közel lehet ehhez a csatornához. Innen a fájdalom akkor. Nem. Tehát ez a csatorna, ez egy valóban egy csatorna, mástól fáj, tehát az, hogy közel van a csatornához egy gyökér, attól önmagában még nem fáj. Nem fájhat ez a történet, viszont azt látnunk kell, tehát egy bölcsességfog eltávolítása előtt, hogy mivel állunk szemben, mi várható kezelés közben, vagy foghúzás közben és foghúzás után, és adott esetben ugye a beteget tájékoztatnunk kell az ügyben, hogy milyen következményei lehetnek ennek a foghúzásnak. Hozzáteszem, hogy ez nem műhiba. Tehát ez nem azt jelenti, hogy akkor a fogorvos vagy a szájsebész kolléga valamit rosszul csinál, ez egyszerűen egy szövődmény. Itt aztán mérlegelés kérdése, számtalan eset, hogy kivesszük, nem vesszük ki, indokolt kivenni, várjunk vele, hagyjuk ott, ahol van, nem lesz vele semmi gond. Tehát ezt így most összefoglalni 3 mondatban, hogy mit is kell csinálni a bölcsességfogakkal, az nehéz. Egyet kell látnunk, az evolúció folyamán az embernek is több foga volt annó, mint most van. Egyszerűen a fogak mérete és az állcsontoknak a mérete nem korrelál egymással, ezért van az, hogy adott esetben vannak emberek, akiknek réses fogazata van, vannak, akinek torlódott fogazata van. A bölcsességfog, én ismerek olyan kollégát, akinek a rendelőjében az a hozzáállás, hogy minden bölcsességfogat ők eltávolítanak. Abszolút jól indokolható, számomra teljesen elfogadható ez a hozzáállás is. De te nem így gondolod. De én adott esetben, hogyha jól tisztítható és szájüregben látható, tehát semmiféle problémát okoz, akkor én ezzel nem szoktam nagyon foglalkozni. Tehát, hogy amikor valakinek ki kell húzni a fogát, tehát van ilyen, akkor neked egy kicsit pszichológusnak is kell lenni, tehát te törekszel arra, hogy az ő félelmét old, vagy pedig, hát ez nem dolgod. Igen, tehát nem értek hozzá, de a dolgom. Azért lássuk be, hogy saját tapasztalatból tudom mondani, hogy nekem 2 darab bölcsességfogamat távolították el. Pontosan tudtam, hogy mi fog történni, pontosan láttam a saját röntgenfelvételemet, ettől függetlenül rettegtem. Annak ellenére, hogy egy olyan szájsebész vette ki, akikből vakon megbíztam, tehát egyetemen professzorom volt, tehát tudtam, hogy nem lehet baj. Ennek ellenére, hát folyt rólam a víz. Nem látjuk, hogy mit csinál. Azért ott recseghet, ropoghat. Mégis valamit ki kell, ott látom, hogy erőlködik, hogy feszegeti, tehát, hogy ez nem egy jó érzés, nem... Igen, ez egy lelki trauma lehet valakinek. Én úgy gondolom, hogy nem csak egy fogászati vagy foghúzásnál kell pszichológusnak lenni a fogorvosnak, hanem bárkinek bármilyen problémája valamivel oda leül a székbe, és elmondja, adott esetben lehet, hogy éppen az unokája törte otthon a családi vázát, amit már generációkon keresztül őrizgettek, és azt kell meghallgatni, mert akkor addig nem fogunk tudni tovább menni a kezeléssel sem, amíg azt valamilyen szinten rendben nem tesszük. Félelmetes azért a fogászat, én nem kétlem, mert azért azt szokták mondani, hogy tényleg ez egy nagyon félelmetes dolog, hogy egyszerűen nem látjuk, hogy mi történik. Tulajdonképpen az, hogy el vagyunk érzéstelenítve, az egy kicsit ilyen kiszolgáltatott helyzet is, hogy nem érzek dolgokat. Látom az orvosnak az arcát, látom a szemét. Abból sok minden azért lejön, hogyha az izzadság csepp megjelenik az ő homlokán is, mert ő is emberből van, akkor én mire gondoljak. És ugye hangok vannak, tehát fúrjuk a fogat, az sivít az a turbina, vér is van. Egy kiszolgáltatott helyzetben vagyok, nyitott szájjal ülök egy székben, és tulajdonképpen minimum 2 ember, egy asszisztensnő és egy kezelő orvos van felettem, és egy pici szájüregbe dolgoznak. Nem egy jó opció, tehát nem ez a
a legjobb álma az embereknek. Nem, hát igazad van most, hogy ugye végigmondtad, de hát én is tapasztaltam már ezt sokszor. Nem beszélve arról, amikor az embert kérdezgetik, az olyan jó, tehát nyitva a szád, nem tudsz válaszolni. Az abszolút, ilyenkor a legjobb kérdéseket lehet felni, mert nem kapunk választ, és akkor a mi ütemünkben tudunk kérdezni, és tovább haladni. Igen, ez egy... Nagyszerű. Akkor ismered ezt a technikát. Abszolút. Az implantátum ugye egy fogpótlási eszköz, amely már talán évtizedek óta jelen van, de majd kijavítasz, ha tévedek, de minden esetre a legfejlettebbnek tűnik. Így van ez? Bontsuk szét a mondatot. Hát légy kedves, jó. Igen, tehát, hogy már több évtizede, igen, ez egy régi dolog. Itt is ugye fejlődik minden évben, tehát óriási, abszolút, tehát szemléletek vannak, anyagok vannak, felületkezelések vannak az implantátumoknál. No, hogy egy picit értsük, hogy miről beszélünk. A fogpótlás ugye az azt jelenti, hogy ha elveszítünk egy fogat, többet, akkor valahogy azt szeretnénk pótolni. Ennek vannak különböző alternatív lehetőségei. Az egyik közül az, hogy egy műgyökeret, egy implantátumot ültetünk be a csontba, és arra készül valamilyen fogmű. Abban most én nem mennék bele, hogy most milyen implantátumok vannak, ezeknek az anyagösszetétele nagyjából ugyanaz, mert egy biokompatibilis, tehát hogy a szervezet befogadja, összenő a csonttal, vagy a csont összenő az implantátummal. Tehát vannak olyan kritériumok, amiknek teljesülnie kell ahhoz, hogy ez jól működjön. Tudomásom szerint több mint 200 implantátumot gyártó cég van, tehát választék van bőven, ki mit szeret, ki mit akar. De gondolom az elmúlt évtizedek alatt is sokat változott az implantátum. Abszolút, tehát ugye ez fejlődik, mint minden, tehát a különböző megoldások, tehát az implantátumoknak a megoldása, vagyis a felette a fogpótlásnak a megoldása. Ugye az, hogy hogyan kezeljük, hogy az implantátumot önmagában azt elhelyezzük a csontba, oké, bent van. Na de utána jön az izgalmas kérdés, hogy az erre felkerülő korona, vagy bármilyen struktúra, amit mi későbbiekben használni fogunk, az hogyan viszonyul például a csonthoz, és a csontot körülölelő, vagy befedő ínnyel. Ez egy biológiai struktúra, ez egy biológiai egység. Afelé terjed a kutatás, és ugye most már azért láthatóak és használhatjuk a mindennapokban, hogy nem feltétlenül csináljuk most már a koronát közvetlenül az implantátumra, hanem van egy ilyen kis közti elem, nem szeretnék ebben most belemenni, mert megnyitok egy 3 napos konferenciát. Tehát, hogy abszolút fejlődik az implantátumnak a kialakítása, a felszíni kialakítás, a felületkezelés, óriási téma. És a tartóság, mert ugye ezzel kapcsolatban merültek fel kérdések, hogy ezzel kapcsolatban is. Abszolút. Tehát azért, hogyha most, szerintem ez nem titok, úgyhogy én most ezt itt elmondom a hallgatóknak, hát hogy kedves. Tehát, hogyha most megnézzük a világ statisztikákat, akkor azt lehet elmondani, hogy az implantátumoknak az élettartama, az körülbelül egy 12-14 év. Mit jelent ez? Ebben a statisztikában az is benne van. Azok is benne vannak. Vagy azok az implantátumok is benne vannak, amiket mondjuk a implantálás, tehát a műtétet követően mondjuk pár hónappal, fél éven belül elveszítünk, de az is benne van, amelyek már 30 éve szájban vannak és működnek. Ez nyilván az átlag. Ugyanúgy, mint a gyökérkezelésnél, hova tesszük be azt az implantátumot? Vannak azért szabályok, amiket illik betartani. Ugye ez a csontba kerül be ez az implantátum, ez egy titán ötvözet, titán csavar, ez is kerekátmetszetű, mint a fogászatban, nagyon kerekátmetszetű, mert ezt lehet tekerni. Ugye, ami nagyon lényeges, hogy az a szövet mennyiség, ahova mi ezt behelyezzük, hogy ez minél több, annál nagyobb az esély az, hogy ott jó lesz a keringés, a gingiva nem feszül, és a többi, tehát, hogy jól tudjuk későbbiekben használni. Amikor már csontot kell pótolni, amikor már olyan határmesdjén vagyunk, hogy még éppen befér az implantátum. Nyilván szűkülnek a lehetőségeink, és egyre nőnek azok a faktorok, amik ugye csökkenthetik ennek az élettartamát. Számtalan felhasználási módja van az implantátumnak. Ez lehet egyetlen egy fog pótlására, akkor ilyenkor egy implantátumot teszünk be, lehet teljes fogatlan álcsontba. Ugye ez egy gyakori kérdés, hogy idős pácienseknél, akik elveszítik valami oknál fogva a fogaikat, hogyan tudjuk visszaadni azt az életminőséget, hogy ők a későbbiekben is tulajdonképpen jó ízűen tudjanak bármit megrágni.
hidakat lehet rátenni, stéges megoldások vannak, lokátoros megoldások vannak, tehát nem számtalan, de hát számos megoldás van a kezünkben, és itt is, mint mindenhol, én úgy gondolom, hogy egyrészt a páciens igényeinek megfelelőt kell szemügyre venni. Itt bizony beszélnünk kell arról, hogy az anyagi lehetőségeiket figyelembe kell venni. Azon kívül megnézni, hogy anatómiailag mit tudunk, és mi a legjobb megoldás. Én nem hiszek abban, hogy minden egyes esetben nekünk meg kell erőszakolnunk bizonyos helyzeteket, és az implantátumot kell, ha törik, ha szakad, be kell tennünk. Nem. Én a mai napig készítek olyan fogpótlásokat, amire úgy gondolom, hogy egy bizonyos élethelyzetben, egy bizonyos páciensnek, egy bizonyos szájhigiénével rendelkező páciensnek lehet, hogy jobb megoldást tudunk egy klasszikus, mondjuk kombi munkával létrehozni, mint adott esetben túlfeszítjük a lehetőségeinket, és implantátumot teszünk be olyan, amivel utána lehet, hogy nagyobb vagy több gondunk lehet, mint mondjuk, hogyha egy klasszikus megoldást választunk és csinálunk. Mit értesz klasszikus kombi munka alatt? Teszem azt, mondjuk egy klasszikus fogászati státusz, elől megvannak a páciensnek a fogai, és a rágó fogait elveszítette, vagy a kisörlőit. Klasszikus eset 3-astól 3-asig, tehát szemfoktól szemfokig megvan a 6 foga, és hátul pedig foghiány van. Ide ugye felmerül a kérdés, hogy akkor beteszünk oldalanként 2-3 implantátumot, és arra teszünk egy hidat, vagy a régi megoldás, hogy lecsiszoljuk 3-astól 3-asig a fogakat, erre kap a páciens egy hidat, amit ő nem tud kivenni, és hátul van egy kivehető rész, tehát ez egy kombi munkának hívjuk így szakzsargonban. Ez azt jelenti, hogy kombi munka, hogy van egy fix része, és van egy kivehető része. Most nyilván ebben az esetben mennyibe kerül? Első kérdés. Milyen egészségi állapota van a páciensnek? Milyen csonttazata van? Szed-e esetleg olyan gyógyszert, ami kontraindikálja azt, hogy mi implantálhassunk? Bármiféle véravadási problémája van a páciensnek? Milyen a szájhigiénéje? Tehát én nem hiszek abban, hogyha valaki tisztelet a kivételnek, hogyha valaki elveszíti a fogait ideje előtt, mert nem törődött vele, és az volt a hozzáállása, hogy majd pótoljuk, mert olvastam, hogy most már vannak implantátumok, hogy mi a különbség abban, hogy most a saját fogait kellene ápolni, tisztán tartani, vagy az implantátumos fogművet, mert azt is tisztítani kell. Tehát ez egy buta hozzáállás, hogy azért, mert valami fémcsavar van, és ilyen fémeszközök, meg porcelán van az én számban, akkor onnantól kezdve az úgy mentesít engem az alól, hogy én ezt tisztán tartsam. Nem? Ugyanúgy a környező szövetek be tudnak gyulladni, fel tud szívódni a csont, el tudunk veszíteni implantátumokat. Én úgy gondolom, hogy a saját egészséges fognál jobb, egyenlőre nincs. Az implantátum egy nagyon klasszis, szuper dolog, de ez egy segítség. Volt olyan páciens, akit elküldtem a rendelőből, mert egyszerűen ő azt mondta, hogy ő olvasta az interneten, hogy akkor húzzunk ki minden fogát. És hát most nekem itt elárultál a zenék alatt egy családi titkot, nem tudom, titok-e, az, hogy neked édesapád is fogorvos volt, sőt az öccséd is az. Elképesztő. Mi az, aki nem fogorvos a családban? Édesanyám, ő állatorvos volt, sajnos már mindkettőjüket elveszítettem. A következő kérdés, hogy miért veteműdik annyira el az ember, hogy mondjuk fogorvos legyen? Nagyon egyszerű a válasz, én nem láttam mást. Tehát ugye én úgy nőttem fel, hogy édesapa fogorvos volt, és a régi nagypolgári lakásunkon belül volt a rendelő és a váró. Tehát egy baromi nagy ajtó választott el azt a szobát, ahol a nappali volt, úgymond, a várótól. Én nem láttam, hogy mit csinál egy mérnök, nem láttam, hogy mit csinál egy közgazdász, tehát azt láttam, hogy reggeltől estig ott páciensek vannak, ismerősök, barátok vannak, én bemehettem, akkor apám szegény kiküldött, hogyha én nem, tehát ez az életem része volt. Feltételezem, hogy öcsémnek is, ugye együtt nőttünk fel. Azt tudtam, hogy valahol az orvostudomány felé szeretnék orientálódni. Ennek ellenére volt az életemben egy kitérő, én gimnázium után Németországban tanultam, és abszolút nem fogászattal vagy egészségügyel, hanem üzemgazdásznak vettek fel. Aztán én rájöttem, hogy ez egy nagyon szép dolog, de engem ez nem érdekel. Úgyhogy kezdtem előről az egészet.
egyetem után nekem hál' Istennek sikerült, benn maradhattam a Szegedi Egyetemen, fogászati karon, és ott éveket töltöttem el, ami én a mai napig nagyon hálás vagyok, hogy olyan emberekkel lehettem egy légtérben, olyanokat láthattam dolgozni, akik a mai napig szerintem legendásak. Nagyon jó tanuló évek voltak ezek, tehát mind betegszámban, mind esetekben, vagy esetszámban, megoldásokban a kornak megfelelően. Az egy klinikai háttér, én úgy gondolom, hogy az mindig egy előnyire válhat az embernek. Utána aztán kezdődött a maszek világ, az egyetem után fogorvos lettem, mint korábban említettem, egyetlen egy végzés után közvetlenül egy nyár volt, amikor helyettesítettem egy kolléganőt egy körzeti fogászatban. Tanulságos volt, tehát ott van az élet, ott van a kihívás, tehát hogy megoldani problémákat, azonnal reagálni a helyzetekre, nem mint hogyha a magánrendelőben nem ez lenne, de akkor az frissen végzettként az nekem egy olyan mély víz volt, amit a mai napig nem tudok elfelejteni. Most már jószerivel csak magánrendelő, 2 helyen is, tehát Budapesten és Sopronban. De például annak idején apukáddal nem volt, nem összeütközésre gondolok nyilván, hanem valamiféle szemléletbeli különbség köztetek, vagy hát akkor átváltozott a világ. Szóval most csak arra gondolok, hogy nem tudom, 20 évvel ezelőtt mondjuk milyen technikát használtak a fogorvosok, és most hol tart a világ. Tehát, hogy nálatok is azért legalább 20 év nyilván volt köztetek. Gondolom egészen más eszközöket használt ő, mint te. Hogyne, hát én úgy gondolom, hogy leírhatatlan most már a különbség, tehát hogy így visszatekintve, ugye minden gyereknek az édesapja vagy a szülei, jobb esetben mind a 2 szülője, ugye az istennő és az istenek, akiknek próbálunk megfelelni, vagy lekopírozni őket bizonyos helyzetekben. Mert nekem édesapa volt az Isten, és ugye az ő szentélye a rendelő, hát az valami fantasztikus volt, amikor bementem, hogy eszközök, nem nyúlhattam hozzá, mert hát ugye el voltak azok mosva, sterilizálva, de mégis, tehát ez a kis misztikum, ez mindig ott volt. Engem gyerekkoromban nem zavart abszolút az, hogy a páciensek ott ülnek kint. Én simán kimentem hozzájuk, sőt, szégyen, annak idején biztos emlékszel rá, hogy lehetett ilyen kis fehér perselymalacot, porcelán perselymalacot, ami ilyen matyú hímzése, vagy mi a frászkalikával volt kifestve, és akkor még ilyen 20 filléreket, meg 50 filléreket gyűjtögettem bele, és aztán azt én nagyon hamar összeraktam, hogy a húsvét, karácsony, meg születésnap, amikor így mehet kis pénz a kis malackámba, az ritkán van. Úgyhogy volt olyan, amikor én kimentem a páciensek közé, és én ott kunyeráltam a páciensektől, és akitől kaptam, azt nagyon szépen megköszönöm, nem kaptam, mentem tovább. Hát apám ennek nem örült szegénykém. Tehát én tényleg azt mondhatom, hogy ebben éltem, mert ott volt a rendelőnk. Édesapám ugye 56-ban érettségizett, osztályidegenként nem vették fel, 60-ban került be az egyetemre, 65-ben végzett. Nem lehet összehasonlítani szerintem a két korszakot. Olyan technikai fejlődésen vagyunk most már azért, nem lehet ezt mondani, hogy túl benne, amit ő az ő korában el sem tudott volna képzelni. Tehát akkor még az implantálás, már talán hallottak róla, hogy már a munkásságának a vége felé, hogy igen, vannak ilyenek, de hát nem volt hozzáférhető egyrészről. Másrészről, de emlékszem a gyerekkoromban, hogy a rokonaink Németországban éltek, és az, hogy ő vegyen egy turbinát, és az Németországból behozzuk, hát az valami olyan csoda volt, ami most nem tudunk elképzelni, mert már mindenki ugye turbinával rohangászik, hogy nincs 4 turbina egy rendelőben, hát akkor az most már elképzelhetetlen. Eszközök, hogy a nikkel-titán eszközök, amik hajlíthatóak, vagy hajlanak, vagy a fogszabályzásban, hát olyan bődületes ugrás volt, amit én úgy gondolom, hogy 20-30-50 év múlva ez a fejlődés ez megy tovább. Lehet, hogy nem ilyen ütemben fognak változni a dolgok, de leírhatatlan fejlődés van. Egyre okosabbak vagyunk, ugye a tapasztalás. Vannak olyan eljárások, hogy most már van annyi betegszám, nem magamról beszélek, hanem úgy világviszonylatban, ami megengedi azt, hogy következtetéseket levonjunk, és ez előre viszi a tudományt. Technikai fejlődés, képalkotók,
Számtalan dolog van, anyagok. És mit gondolsz, vagy hogy érzed, hogy hol várható a legnagyobb fejlődés, a legnagyobb ugrás? Mely területen? Fogászaton belül? Fogászaton belül, igen. Hú, fogos kérdés. Szerintem anyagokban lesz, én úgy gondolom, hogy az anyagtanban lesznek fejlődések, meg hát azért ne felejtsük el, azért ez a digitalizáció. Ez most ugye mindent áthat, tehát az okostelefontól kezdve a mindent, tehát a szkenneljük a pácienseket, most már legalábbis a fogait, vagy a gipszmintákat szkenneljük, tehát én úgy gondolom, hogy ebben, tehát a szkennelés, vagy a lenyomatvételi technikák, hogyha ezt ide tudjuk sorolni, akkor ebben látom azt, hogy az elmúlt években is óriási fejlődés volt, és szerintem ez így fog tovább maradni. Nagyon köszönöm, hogy itt voltál. Örülök annak, hogy meséltél magadról is, meg egyáltalán a fogászat különböző rejtélyes, mert hogy az legalábbis egy laikus számára rejtélyes jelenségeiről. És hát további jó munkát kívánok neked, sok sikert, és hát előre a fejlődés útján. Nagyon szépen köszönöm a lehetőséget, örülök, hogy itt lehettem. Dr. Németh József fogorvos volt a vendégem, én ezzel búcsúzom is, Bálint Edinát hallották, viszont hallásra.